Radnóti Miklós. Nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám. Nekem szülőhazám. Itt, e lángoktól ölelt kis ország. Messzeringó gyermekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága. S remélem, testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s a néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor. Nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vereslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térkép e táj, s nem tudja, hol lakott itt Vörösmarty Mihály. Annak mit rejt e térkép, gyárat, s vadlaktanyát, de nékem szöcskét, ökröm, tornyot, szelíttanyát. Az gyárat lát a lágcsőn és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szöllőt, sírokat, a sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll, s üzem. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor emberek. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolában menvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Én itt e kő, de föntről e kő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösök vagyunk mi, akár a többinél. S tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miként. De élnek dolgozók itt, költők is, bűntelen, és szexkopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik, sötét pincébe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke ujja. Sojtott szavunkra majdon, friss szóval, ők felelnek. Szárnyadat, borítsd ránk! Virrasszon! Virrasszon!